Utolsó, MC fenékvillantó. Hey, kicsapáim! És... DJ Fulltörtény! Ja, üljünk, öcsi. Ja, üljünk. Bálint, hol van ez az új DJ számod? Várj, bekapcsolom. Következő számunk! Hajrá! Szóljad, Bálint! Nem működik? Mondd be! Na jó. 3, 2, 1. Mehet a szám? Közönséget kérdezem, mehet? Nem mehet? Várjunk még egy kicsit. Mehet! Elmehet. Nem elég ez az igen. Mehet? Igen. Mehet? Nem! Milyen? Ki mondja azt, hogy nem, de komolyan? Mehet! Végre! Minden nap virágok, azt meg nekem, uram, annyiféle, benféle, hogy én annyiféle, engem nem érdekel, csak az, hogy megszóljál. Nem szokok, és hajamban nem túlja. Kapcsoljátok ki! Miért csináltad előre, Bálint, ne beszélj vele csúnyán? És csinálj már gyorsabban a számok. A meglévő... Bocs, nem akart betölteni, hallod? Akkor nem YouTube-ra.